Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit, aki megnézi ezt a kis videót. A bejelentkezésem célja az, hogy elindítsak egy házipatika jellegű sorozatot, tényleg ilyen kis mini sorozatot, ahol lehetőség van arra, hogy a gyógynövényekkel, illóolajokkal, egyéb alternatív gyógymódokkal megismerkedjünk, hogy otthon, ha kell gyors segítség, akkor ezek rendelkezésre álljanak, ezek az úgymond kis trükkök, házipatikák. És a tervem az, hogy mondjuk minden szerdán 18 órától van egy ilyen kis bejelentkezés. Elő fog fordulni az is, hogy esetleg élőben jelentkezek be online, tehát úgy, hogy interaktívan hozzá is lehet szólni a kis előadáshoz, illetve előfordul az is, hogy az előadásaimat, amit már úgymond előre felveszek, akkor azokat teszem közzé, hogy számotokra is információt tudjanak szolgálni a hétköznapokban, a mindennapokban. És akkor most bele is csapnék a közepébe, hogy ezt a kis úgymond workshopunkat, vagy kis mini előadássorozatot el is indítsam, és mindig más, tehát nem ugyanazok lesznek, attól függetlenül, hogy ugye mindig gyógynövény, vagy illóolaj, vagy kristályok, ásványok, reflexológia, tehát a szakterületemben belül fogok valamilyen hasznos tanáccsal előrukkolni és számotokra továbbítani. Most például az jutott eszembe, hogy megmutatnám nektek azt, hogy ha otthon van egy kis oregánótok, egy kis bodzavirág és egy kis kakukkfű, akkor hogyan tudtok ebből csodát csinálni, akár egy meghűlés, megfázás, most főleg ez a nyányos időszak, ez itt van és beköszöntött, és nagyon sokan vannak, akik betegek, megfáznak, köhögnek, nem tudnak menni dolgozni, tehát hogyan lehet gyorsan, hatékonyan ezt az egészet átvészelni, úgyhogy közben jól legyen a közérzetünk, jól érezzük magunkat, és ne legyen nagyobb beavatkozásra szükségünk. Én azt javasolnám, hogy próbáljátok meg így felcímkézni gyógynövényeket, mint látjátok, nekem is van ez a kakukkfű, oregano, más néven szurokfű, és van egy kis bodzavirág, és mindjárt elmondom, hogy miért ezt a hármat hoztam ide. És a jó hírem az, hogyha valakinek véletlenül nincs most otthon morzsolt, szárított kakukkfűvel, se bodzavirágja, se pedig oregánója, akkor én még azt szoktam javasolni, hogy fűszeretek, amivel fűszerezitek az ételt, biztos van otthon olyan néven, hogy szurokfű, úgy lehet kapni a boltba, vagy oregánó, vagy vadmajoranna, tehát hogy valamilyen verzióban biztos, hogy fogtok találni a boltoknak a polcain, a fűszeres polcain. Bodzavirágot kevésbé, de azt gyógynövényboltba, az úgynevezett drogériákba már nagy szeretettel alkalmazzák és árusítják őket, illetve kakukkfüvet megint csak, ha nincs más, akkor a fűszerek közül előveszed, amivel éppen a húsokat szoktad fűszerezni, és ezt használod, vagy ha van morzsolt formában, vagy gyógynövényboltban sikerült megvenni, vagy akár a saját kertedből még szárítottad, lemorzsoltad, azt használod, az a legjobb. Nekem itt az oregano az egy ilyen formában van, hogyha egy picit közelítek is így képügyileg, akkor látjátok, hogy ott van az a kis lilás színű virága, ami rajta van itt az egész kis szárított növényen. Aki zacskóba veszi meg a fűszerek között, ott nyilván nem fogja rajta találni ezt a kis lilás színű virágot, de teljesen jó mind a két verzió is, csak az a lényeg, hogy legyen otthon és használjuk ugyanis. Ezzel a három gyógynövénnyel azt tudjuk elérni, hogy kortól, nemtől függetlenül gyakorlatilag tudjuk használni ezeket a gyógynövényeket megfázásra, torokfájásra, ordugulásra, tüdőgyulladásra, immunrendszer erősítésre, belsőleg, hogyha valakinek mondjuk gombás folyamatok vannak a szervezetében, tehát mit tudom én, van körömgombája, vagy kandidája van, vagy felpuffadása van, vagy egyszerűen csak úgy érzi, hogy szeretné megelőzni ezt az időszakot, hogy átvészelje úgy, hogy teljes egészségben, hogy az immunrendszere toppon maradjon, akkor is ezt a hármat azért ajánlom, azért raktam be a bodzát, mert ad egy sokkal kellemesebb ízhatást, hogyha valaki a gyógynövényekkel még annyira nem barátkozott meg, és akkor, hogy hogyan kell eljárni velük. Én hoztam ide műanyag kanalat, ez egy kicsit kisebb, van egy picit nagyobb. Általában az az adagolási forma, hogy egy
csapott evőkanálnyi mennyiséget, hát ez így a 2 között van, úgyhogy ebből lehet nyugodtan pupozottan. Használunk, egy bögrébe teszünk bele, tehát egy ilyen 2-3 deciliter forró vízzel forrázzuk le magát a drogot, tehát ezt az egy csapott evőkanálnyi mennyiséget, és hagyjuk egy 10-15 percig állni. Na most én leegyszerűsítem a folyamatot, mert rohanó világban élünk, és azért is szeretnék nektek praktikákat mutatni, hogy fogjátok, és van egy ilyen filtertasok, amit lehet kapni, többféle verzió van, én most egy ilyet hoztam, és ez nincsen lugozva, tehát hogy ez teljesen lebomló, tehát hogy segíti azt is, hogy természetes összetevőből van ez a tasak. Ebbe beleteszitek, hogyha az egészből kell, hogy egy evőkanál legyen, egy csapott evőkanál, akkor ezt úgy tudjátok megcsinálni, ezért hoztam ezt a kisebb kanalat, ezt a műanyagot, hogy mindegyikből, ebből a 3 féléből tesztek egy-egy kis csapott mennyiséget, tehát mindjárt mutatom nektek, hogy itt van például az oregano, fogom, veszek belőle egy kis csapott, hívjuk úgy, hogy ebből a kis műanyag kanálból egy kis csapott kanálnyit, ide beleszórom ebbe a kis tasakba, bele is került, fogom a másikat is, abból is veszek a kakukkfűből is egy kicsit, tehát úgy mutatom nektek, hogy körülbelül így ennyit, lehet így látni, ezt beleteszem ide, kis tasakba, szintén, és akkor a harmadikból, a bodzavirágból is teszek ide, ez nagyon jó ízt ad, tehát azoknak a gyerekeknek is, akik kevésbé szeretik a teákat, ez egy olyan ízhatást ad, amivel megszeretik a gyógyteákat. Így próbálok egy kicsit leverni belőle, és így ennyit teszek ebből is. És az a lényeg, hogy ezt így, hogyha elhelyezem ebbe a tasakba, akkor ezt, hogyha így beletenném és kiteríteném, akkor ez egy ilyen csapott evőkanálnyi mennyiséget adna. Összehúzom ezt a kis zacskót, látjátok, nagyon egyszerű, és fogom, és még erre megfelelő kis gyógynövényes bögrébe helyezem el, ezt még egy barátnőmtől kaptam, és belerakom ezt a filtert, amit én állítottam össze. Lehet ide kötözni a szélére is, hogy ne csusszon bele, ezt már rátok bizom, és ezt kell leönteni egy 3 deciliternyi forró vízzel, és egy 10-15 percig állni hagyni, és fogod utána, kiszeded csak ezt a filtertasakot, és kidobod a szemétbe, és lehet fogyasztani a teát. Hogyha köhögésről van szó, akkor mindenképpen javallat az, hogy legyen benne méz vagy citrom, de ugye a citromlevet, a házi, tehát úgy citromlevet, hogy nem az Olympus citromlevet, hanem tényleg citromlevet teszünk bele. Annál mindig várni kell, hogy egy picit hűljön ki a tea, de hogyha azt szeretnénk, hogy minél hamarabb hasson, akkor így ebben az állapotban, ebben a forró állapotban lehet fogyasztani, lehet bele egy pici mézet tenni. Most nem azért akarjuk a mézet beletenni, hogy mondjuk a mézben lévő vitaminok belekerüljenek a szervezetbe, hanem azért, hogy oldja a hurutot, a nyákot, hogyha valakinek ilyen felső légúti problémája van, vagy letapadt váladék van. Azért is jó, hogyha mindig megnézzük azt, hogy akácvirág az van a száraz köhögés esetén, és a hásfavirág méz pedig a hurutos köhögésnél. És akkor lehet ízesíteni egy kis mézzel, gyerekeknek mindenképp, mert úgy jobban megisszák, illetve citromlével. És ebből fogyasztunk felnőttek tekintetében napi 3 csészével is lehet elfogyasztani. Ez a lényeg, hogy a teákat mindig próbáljuk étgyomorra, tehát nem étkezés után inni, hanem étkezés előtt. Hogyha egy ilyen meghűléses torokbetegség, megfázás van, akkor próbáljunk meg naponta ugye többször, mert akut esetben mindig többször fogyasztunk, tehát hogyha pedig azt szeretnénk elérni, hogy ne legyünk betegek, tehát immunrendszert szeretnénk erősíteni, nincs konkrét bajunk, problémánk még, akkor pedig napi 1 csészével reggel étgyomorra, ízesítés nélkül fogyasszuk az előbb említett 3 keveréket, meg egyébként is a gyógyteákat. És így élvezeti teaként is funkcionál, hogyha bodzavirágot teszünk bele. Remélem ezzel a kis recepttel tudtam nektek segíteni, és innentől kezdve mindenki egészséges és fit lesz. Sziasztok, további szép napot!